2004. novemberében ismerkedhettek meg a magyar tévénézők Horváth Ferikével, egy felsőnyéki 12 éves sráccal. A környéken különös csínytevések történtek, és minden jel rámutatott. Az esetek többségében Ferike teljesen normálisan viselkedett, mint bármelyik másik 12 éves gyerek. Időnként viszont olyan volt, mintha belé bújt volna az ördög. Mármint szó szerint. Vonaglott, ütött, vágott, le kellett fogni, idegen nyelveken beszélt. Exercise book. Engedd el megadtól! Engedd el, hogy menjek ki a Engedd el, most távozz tőle! Engedd el magadtól! Amikor a napló stábja először hallott erről az esetről, nyilvánvalóan hitetlenkedéssel fogadták, mégis kimentek egy riportot készíteni róla, már csak hogy kiderítsék, hogy mi a célja a szülőknek ezzel az egésszel. A mai videóban a Netlegendák következő epizódjában az Unibet támogatásával ezt az esetet fogjuk kideríteni, és nyilván arról is mesélni fogok, mi lett Exercise Book Ferikével azóta, miért körözték a rendőrök, és hogy mi lett a sorsa ma. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! A játékos időnek vége. Tehát kezdjük az eredeti riporttal, az alapművel, ha úgy tetszik. Svábi András mindjárt egy kis lábjegyzettel kezdi ezt az egészet. Ők sem hittek nekik, de ki akartak menni, felderíteni, mennyi igaz belőle. A riporter, az újságíró legfontosabb feladata, hogy kételkedjen, legalábbis szerintem. A napló teljes stábja egymás után rengetegszer megnézte azt a jelenetet, amit mindjárt önök is látnak, ahogy Ferike vonaglik, hörög, köpköd, össze-vissza beszél, körülötte pedig mindenki úgy cselekszik, mint egy középkori vérfagyasztó ördögűző szeánszon. Tudtuk, hogy mindez színjáték, csak azt nem tudtuk megfogni, hogy hol a baki. Ekkor jött az ötlet, hogy Végh József barátunkat, a sokat látott pszichológus felkérjük, hogy csináljon úgy, mintha ő lenne a riporter. Jön az ördögűzés és a leleplezés, előre szólók, Ferike vérfagyasztó dolgokat produkál. Ha gondolják, küldjék ki egy kicsit a gyereket a szobából, de aki bírja nézni, figyeljen arra, hogy Ferike mennyire jó színész valójában. Fiam, hogy belegetszed? Kisfiam! Engedd el magadtól! Engedd el, hogy menjek ki a Engedd el, most távozz tőle! Engedd el magadtól! Távozz tőle! Engedd el magadtól! Engedd el, mondd, hogy menjek! És aztán megérkezünk Felsőnyékre. Bemutatják a Horváth Rafael család lakhatási körülményeit, amin hát nem lepődünk meg, nem valami kényelmes. Az apuka elmeséli, hogy már jártak a helyi plébánosnál, aki szentképeket meg feszületeket adott nekik. Az anyuka elmeséli, hogy olyan is volt már, hogy Ferike alatt kigyulladt az ágynemű. Biztosan a démonok voltak, és nem csak gyufával játszott este a sötétben. De ami a legizgalmasabb, Ferike is elmeséli, milyen érzés, amikor belészállnak a démonok. Szoktam is érezni, szokta nyomni a mellkasomat. És rosszul szoktam lenni, erre nem szoktam emlékezni. Arra szoktam felkelni, hogy apu vagy anyu lefog, de olyan erővel, hogy apu így fog le. Aztán röpköd minden a házba, kávés csészel, kések, cserepek, minden. Tévé elszáll, kidurognak a képcsövek, eltűnik a mobiltelefon. Aztán előre mozdul a sztori, elmennek egy démonűző természetgyógyászhoz. A riporter csak Ursinyi Julikaként mutatja be a hölgyet, és biztos vagyok benne, hogy ma a többség nem ismeri, azért abban is biztos vagyok, hogy akkoriban azért sokan ismerték. Éveken keresztül volt a rádióműsora, ahol a misztikus látói dolgokkal foglalkozott. Egyelőre nem vagyunk azért sokkal közelebb a valóság talajához. Szerintem az emberek többségének sem az ördögűzés, sem pedig a természetgyógyászat nem tartozik azok közé a dolgokhoz, amiket úgy komolyan vesznek és valóságosnak és létezőnek tartanak. Érdekes, hogy ezen a ponton még fel sem merül, hogy egy pszichiáterhez vagy egy orvoshoz vigyék ezt a gyereket. Az első út a paphoz vezetett, a második pedig a démonűző természetgyógyászhoz. Nem tudni, hogy ez tényleg így volt-e, vagy voltak orvosnál, de az orvos elhajtotta őket. Minden esetre ezen a ponton ezt azért meg akartam említeni. Minden esetre nézzük, hogy történik ez a démonűzés. Vulkánokat látok. Jullini. Kitör? Nem tör? Milyen? Folyik? Forranak. Engedd be a fényt a testedbe, kicsöm. Engedd, hogy be. Ne engedd, hogy uraljon. Ne engedd, hogy átvegy az irányítást. Most jön felém az a szarvas ember. Jön felém az a vulkán, az a szarvas ember. Ja. Exercise book.
Na, hagyd egy egyözönt. Jaj. Jaj. Várját a fajkaró! Gyertek! Gyertek már! És igen, ez a híres sztori. Ferikéből előbújik az ördög, hörög, nyelveken beszél, be kell rohanni és lefogni, és küzd és kapálózik. Mondjuk azt az egyet nem értem, hogyha tudták, hogy ez lesz, mert hogy ezért mentek oda, hogy ezt előidézzék, akkor miért volt kint a szobából mindenki, és úgy rohannak be, amikor már baj van? Szegény anyuka még cigivel a szájában rohan be a látó nappaliába, hogy lefogják. És aztán ezután jön a híres mountain bike-os eset, és hogy ettől kiűződik az ördög. Megkapod a mountain bike-ot, ha elűzöd. Amelyiket te választod. Fehérvárra az Ósunba visznek. Engedj ki magad! Többiek is elengedtek. Itt a dém. Itt a dém. Hol a démon? Maja. Na, most már nincs itt a démon. Kijött a démon. De már itt ebből a riportból is látszik, hogy Ferikéből nem űződött ki a démon, hiszen nem sokkal később visszamennek megismételni a kezelést. Azt nem tudni, hogy amúgy megkapta-e időközben a mountain bike-ot, vagy sem. Erre az alkalomra már magukkal hoznak egy pszichiátert is, riporternek kiadva magát, aki külön is elmeséli a véleményét az esetről, de még a látóból is sikerül kihúznia, hogy mit is gondol igazából. Ez a kisgyerek súlyos beteg. Na most itt a rájátszáshoz nagyon sok. Szóval teljes rájátszás van. Ki támogatta még ezt a rájátszást szerinted? Én itt azt látom, hogy csak az apa és az anya. Szóval itt együtt játszik az egész csapat. Nekem az a véleményem, hogy a srác nincs más tudatállapotban. Feltétlenül nem beteg. Talált egy nagyon jó felmentvényt arra, hogy hogyan lehet elrendezni azt a sok rosszat, amit tesz napközben, és ezt ez a kultúra be is fogadja ebben a formában. Oké, szóval még a látó sem hisz abban az egészben, hogy itt démon van, de mégis asszisztál hozzá? Próbáljuk meg egy kicsit összerakni ezt az egész esetet, hogy eddig mit tudunk. Itt van ez a fiú, aki nyilvánvalóan szimulál, nyilvánvalóan eljátszik egy ilyen ördögi megszállottságot. Adott nekünk egy plébános, aki, hát ki tudja, hogy hisz a dologban, vagy nem hisz, őt nem látjuk a riportban, minden esetre adott szentképet, meg feszületeket, ártani nem árthat. Aztán itt van egy látó, aki effektíve kimondja, hogy nem hisz ebben az egészben, mégis segít a fény erejével kiűzni a démont Ferikéből. Az egy jó kérdés, hogy vajon Ferike tudja-e, hogy ő szimulál, és van-e szándékosság vagy tudatosság ebben a megjátszásában? Én azt gondolom, hogy a beszédén, az arckifejezésén érződik, hogy tudja, hogy mi történik, és tudja, hogy valamit el tud érni ezzel, és ő tudja, hogy igazából a démoni megszállás nem létezik. Zárójelben ehhez jegyezzük meg. Én nem vagyok pszichológus, nem vagyok pszichiáter, én csak ezeket a felvételeket látom, és fullaikusan ezt gondolom. A naplóstábja nyilvánvalóan nem hiszi el ezt az egészet. Azt elég egyértelműen elmondták, hogy ez nem egy ilyen vezekényi lacikás eset, ahol benyeltek egy hülye sztorit. Ők nem hiszik el, ők direkt azért mutatják be, hogy mit akarnak elhitetni velük. Akkor mégis ki hisz benne? A szülők? Vagy az is lehet, hogy amúgy még a szülők sem hiszik el, csak valahogy azt érzik, hogy ha tévés figyelmet kapnak, akkor javulhat a helyzet? Vagy ami még ijesztőbb, vagy még rosszabb, hogy lehet, hogy amúgy a szülők hiszik el. Lehet, hogy elhiszik, hogy Ferikében lakik az ördög azért, mert hogyha ezt elfogadják, ezt a tényt, akkor azzal nem kell szembenézniük azzal, hogy Ferike viselkedése az valahogy az ő felelősségük. Hogy valahogy az ő neveltetésük miatt viselkedik úgy Ferike, ahogy. A családi körülmények miatt viselkedik úgy, ahogy. Ha ezt el lehet tussolni, fel lehet hozni egy démoni megszállottságot, akkor az leveszi az ő vállukról a terhet. Nekik van motivációjuk, van okuk elhinni, hogy itt tényleg egy ördög szállta meg a fiúkat. Mondom, nem vagyok pszichológus, de azt gondolom, hogy ha mélyre akarunk merülni a pszichológiájának, valószínűleg ez lehet a magyarázat, és hogyha jól veszem ki, akkor a riportban megszólaltatott pszichiáter is hasonló dolgot mond el erről az egészről. Ezen a ponton ez nyilván spekuláció. Ferikét eddig, tudomásunk szerint nem látta orvos. Látta viszont több 100 000 ember a tévében, és nyilván akik ezt az adást élőben nézték, mindjárt előre tudták, hogy itt valami legendás fog születni. Az emberek eddigre már gyakorlottak voltak abban, hogyan kell kezelni a mém figurákat. Túl vagyunk elvégre Szalacsin, meg Polgár Jenőn, úgyhogy amint lement az adás a tévében, a következő héten már sorra születtek a mindenféle exercise book Ferike weboldalak, ahol mindenféle soundboardok voltak a legjobb idézetekkel, készültek a photoshopolt képek, az ördögűző plakátokról, stb. Nyilván a riport készítője Berényi Norbert és a napló egész stábja is érzékelte, hogy milyen hatás
látogatást ért el a riportjuk, úgyhogy amint ezt a sikert látták, visszamentek egy hónappal később megint megkérdezni a családot. Na hát nekik nem tetszett, hogy a tévé és az internet hogyan kezelte a történetüket, és a szülők nem akartak még egyszer nyilatkozni az ügyben. Nyilatkozott viszont Ferike angol tanára, aki megerősítette, hogy igen, az elhangzó szavak bizony az angol óráról származnak. Az exercise-bookot tehát minden nap gyakoroljuk, minden órán használtuk, nekik heti 3 órájuk van, ez 1 órán többször elhangzik, úgyhogy simán megmaradhatott, és igazából én akkor engedem ki őket órán, ha szükséges, hogy kimenjenek, ha angolul kéretőznek. És az angolul úgy van, hogy can I go out? Na most itt mondták a gyerekek, hogy van ilyen, hogy go out, nem tudom melyik filmben, úgyhogy az vagy a filmből maradt meg benne, vagy pedig ezt is. Ő is többször kikéretőzött vécére, és csak így engedtem ki, hogyha ezt megtanulta, hogy can I go out. És látszólag az Exercise Book Ferike univerzum hivatalos része itt véget is ér. Többször nem foglalkozott vele a tévé, nem kutatta fel őt senki egy interjú erejéig, és innentől kezdve szimplán csak egy legendás mémfigura volt. Évről évre érkeztek a kérdések mindenféle fórumokon, portálokon, hogy mi lehet most vele, tud-e róla bárki bármit. Érkezett sok válasz, de nyilvánvalóan ezek többnyire, anonim felhasználók válaszai voltak a gyakori kérdéseken, szóval az igazság tartalmuk minimum megkérdőjelezhető. Többnyire arról beszél mindenki, hogy Ferike folytatta a tevékenységét, csak az egyszerű gyermeki csíntevések helyett egyre súlyosabb és komolyabb irányokba ment el. A leghitelesebb infók szerint annyit tudunk, hogy valamikor pszichiátriára került egy súlyosabb bűncselekmény után, állítólag gyilkosság után, és aztán innen megszökött. Egy 2011-es körözési adat az, ami a legfrissebb képet mutatja Ferikéről, ez az, amit itt láttok, itt a dátumból kiindulva, itt valószínűleg ilyen 17-18 éves lehetett. De mi történt az azóta eltelt közel 13 évben? Nos, egy újabb nyommal az őt eredetileg kezelő látó és a hozzá kiérkező TV2 stábja szolgálhat. Ahogy ugyanis próbáltam utána nézni az eredeti riportban is névvel megnevezett szereplőknek, nyilván hamar oda találtam Ursinyi Julianna hivatalos blogjára is. Itt nyilvánvalóan alapvetően a látói tevékenységéről, meg a mindenféle misztikus dolgokról ír, ám a cikkek között mindjárt kiszúrta a szemem a legfrissebb Exercise Book című bejegyzés. Ebben nem ő, de vélhetően valamelyik közeli segítője ír arról, hogy a TV2 stábja ismét felkereste őket a Ferikés esettel kapcsolatban, hogy így X év távlatából megint felidézzék az akkori történéseket. A cikk írója így ír Julianna válaszáról. Régen nem él már szegény Ferike, és ezért szerinte nagyon ízléstelen lenne vele foglalkozni. Ettől függetlenül a TV2 stábja felkereste őt, és készített egy riportot csak úgy simán róla, hogy mit csinál azóta. És térjünk ki egy kicsit erre a riportra, bár csak részlegesen kapcsolódik Ferikéhez. Ez a néni ezen a ponton 76 éves. Egy természetgyógyász, egy látó, misztikum, spirituális foglalkozásokat tart. Tagadhatatlan, hogy az ilyen leírással rendelkező emberek között vannak nagyon sokan, akikről elmondhatjuk, hogy károsak a társadalomra nézve. Rengetegen vannak, akik lehúzzák a szerencsétlen embereket mindenféle túlvilági dolgok ígéretével. Nagyon sok olyan eset is van, amikor valaki kifejezetten úgy népszerűsíti a természetgyógyászatot, hogy azt a hagyományos orvoslás helyett, a hagyományos orvoslás előtt kell bevetni. Abban viszont még az orvosok is egyetértenek, hogy amúgy ezeknek a látó, misztikus, spirituális dolgoknak a normál orvosi kezelések mellett nincs igazából negatív hatásuk. Sőt, kifejezetten pozitívak is lehetnek. Az ilyenfajta kezelések egy olyan optimizmussal és jó közérzettel láthatják el a beteget, aki emiatt, az optimizmus és a jó közérzet miatt hatékonyabban fog gyógyulni a meglévő orvosi kezelés mellett. És az viszont biztos, hogy a legtöbb ilyen kezelésnek, mint meditációnak, meg ilyesmi dolgoknak kártékony hatása nincsen, mondom, hogyha a normál orvosi kezelés is megkapja valaki. Most mondjuk egy rákos megbetegedésről beszélünk. Tehát akkor kinek ártott ez a néni? Nyilvánvalóan ilyen kis falukban egy kis helyi közösségnek tart ilyen foglalkozásokat. Senkit se húz le pénzzel, senkit se próbál meg az orvosok helyett meggyógyítani. Szimplán csak egy ilyen meditációs alkalmat tart. Miért kellett egy ennyire gonosz és gúnyos kifigurázó riportot csinálni róla? Komolyan mondom, hány inger keltő, ahogy a tények ezt az új riportját összerakta, és nagyon élesen szembeötlő a különbség azzal, hogy annak idején a Napló hogyan kezelte majdnem ugyanezt az esetet. A Napló is annak idején poénosra vágta ezt a videót nyilván, de ők elhívtak egy pszichiátert.
Meg akarták érteni a valóságot az egész mögött. Segíteni akartak ebben a helyzetben. A tények viszont csak kiment, fölvettek pár dolgot, röhögtek egy sort, összevágták, aztán fölbefögték a tévébe. Jó, nyilván tehát a mai modern TV2-ről meg tényekről beszélünk, úgyhogy én sem teljesen értem, hogy miért lepődök meg ezen, csak érdekes volt látni ezt az éles különbséget a múlt és a jelen között. Na de, térjünk vissza Ferikére, ahogy azt a cikkben már Julianna elmondta, ebben a riportban is egy rövid mondat erejéig kitérnek arra, hogy mi lett Ferike sorsa. Annyira sajnáltam azt a gyereket, annyira szerettem volna megmenteni. És akkor abba az őrült állapotában fölhasogatta pengével az osztálytársai arcát. Szörnyű volt, és akkor végül börtönbe rakták. És aztán a Ferike ott meghalt a börtönbe. Nos, ennyi. Ha valaki, akkor a velem, a családjával, a környezetével szoros kapcsolatot ápoló természetgyógyász tényleg jó eséllyel halhatott a haláláról a börtönben. És amúgy az idővonal is egyezik. Láttuk a körözését, tudtuk, hogy elkövetett olyan dolgokat, ami miatt börtönbe kerülhetett, szóval reális, hogy ez lett a vége a történetnek. Egy dolgot akarok még felvetni. A rendőri körözésben Rafael Pavlus Ferencként említik Ferikét, míg az eredeti riport még Horváth Ferencként hivatkozik rá. Itt is láttuk, hogy az apukájának, az édesapjának a neve Rafael Ferenc volt, az édesanyjának pedig Horváth Jánosné. Tehát egészen reális elképzelni azt, hogy valószínűleg az anyjának volt a leánykori vezetékneve a Pavlus, és ő ezt vette fel később a két szülőjének a kötőjeles nevét. Ezt csak azért akartam elmondani, hogyha bárkiben felmerült volna ez, hogy a nevük nem teljesen hasonlít, és a képi egyezés nem számít, még nevek szintjén is teljesen reális, hogy Rafael legyen a vezetékneve Ferikének. És amúgy itt van a következő érdekesség. Rákerestem erre a nevére is, hát a Horváth Ferencként nyilván már nem találom, de lehet, hogy Rafael Pavlus Ferencként van róla több hír. Nincs amúgy, hogyha erre rákeresünk, akkor többnyire ugyanezt a körözési hirdetményt hozta le elég sok helyi megyei portál, viszont kijött egy NAV hirdetmény az ő nevével 2023-ból. Ezeket a hirdetményeket, névre szóló publikus hirdetményeket akkor szokta a NAV kiadni, hogyha valakit fel akarnak keresni egy felszólítással, az illetőt nem érik el a megadott címén, akkor kiraknak egy ilyen hirdetményt, és akkor 15 nap múlva esedékessé válik ez a felszólítás, és ők kézbesítettnek tekintik. Úgyhogy nyilvánvalóan ez is egy ilyen dolog volt. Ferikét nem találták a lakcímén, úgyhogy egy ilyen nyilvános hirdetményben szólították fel, hogy illeték fizetésére köteles. Na most, hogyha Ferike valóban egy börtönben halt meg, akkor a NAV hogy nem értesült a halálhíréről? A riport még 2021-es, mondom, a hirdetmény pedig 2023-as. Bár megint ehhez is egy ilyen ellenérv, csak hogy lássátok a kutatómunkámat, mert ezt el akartam nektek mesélni, hogy miket találtam. Szóval azért a magyarországi bürokrácia azért tud nem hatékonyan működni, szóval hogy simán el tudom képzelni. Ugye azt tudjuk, hogy akkor kell illetéket fizetni, hogyha ingatlant vásárolsz, vagy hogyha ajándékoznak neked, vagy örökölsz valamit. Ez a legutóbbi a legbiztosabb. El tudom képzelni azt, hogy Ferikének valami rokona meghalt, ő szerepelt az örökösök között, örökölt valamit, és emiatt illeték megfizetésére lett volna köteles, csak hogy ebből az egészből kimaradt, hogy ő azóta börtönben ül, és ott meghalt. Mondom, ez az egy NAV-os hirdetmény egy kicsit cáfolni látszik Ursinyi Julianna véleményét, de azt gondolom, hogy még mindig hihetőbb az, hogy Julianna tud arról, hogy mi történt Ferikével, a bürokrácia meg szimplán csak szarul működik. Mondom, megtaláltam ezt a dokumentumot, egy kicsit ellentmondtak a dolgok, úgyhogy el akartam mondani, hát ha ti is megtalálnátok. De ha már most így megválaszoltuk ezt a kérdést így a lehetőségekhez mérten, hogy mi van vele ma, gondolkozzunk egy kicsit az örökségéről. Nyilvánvalóan az évszámot ismerve 2004 az egyik legkorábbi mémfigurák közé tartozik, mondom Szalacsival, Polgár Jenővel egyetemben. És ugyanúgy, mint ők is, az ő sorsa is nagyon szomorú. Mert igen, valahol vicces az, hogy egy 12 éves kamasz fiút egy csapat felnőtt próbál meg lefogni, miközben ő vonaglik, és az angolórán megismert szavakat ordítgatja, hogy elhittesse mindenkivel, hogy őt egy démon szállta meg, miközben nyilvánvalóan ez nem így van. Csak hogy a szomorú része meg az, hogy itt azért valószínűleg valamilyen mentális zavarról van szó, amit a környezetében senki nem vett komolyan, és az internet is csak nevetett rajta. A hírnév, amit ez a riport elhozott neki, semmilyen szinten nem segítette az ő történetét, sőt valószínűleg inkább csak ártott rajta.
A környezete már úgyis elkönyvelte őt csíntevőnek, vagy később bűnözőnek, az internet pedig szimplán csak egy vicces poénos sztorinak, valami Isten háta mögötti településről. Szalacsi Sándornak, ahogy annak idején is említettem, rosszul esett a hírnév, de azért amikor ő bajba került, akkor azok az emberek, akik korábban nevettek rajta, segítettek neki. Polgár Jenő, vagy hát nevezzük azért rendesen nevén, Kolompás Sándor kifejezetten élvezte ezt a hírnevet, tehát hogy őt abszolút egy ilyen boldogsággal töltötte el, ha mással nem ezzel javította az életét. Horváth vagy Rafael Pavlus Ferikének viszont ez az egész hírnév nem hozott semmit. Továbbra is haladt újra ugyanezen az úton, és a csíntevésekből a komoly bűncselekmények és a börtön felé, és még akkor sem segített rajta senki, amikor megismerkedtek a történetével. És félreértés ne esik, nem akarom őt mentegetni. Ha csak a fele igaz annak, amiket hallottunk, hogy ő elkövetett, akkor tényleg minimum a pszichiátrián, de inkább a börtönben van a helye, hogyha ott nem tudják bezárva tartani. Viszont azt gondolom, hogyha 12 évesen a riport után kapott volna valami hathatós orvosi segítséget, akkor talán lett volna esély arra, hogy ez az egész állapot az egyszerű gyerekkori csíntevésekből ne menjen tovább egy igazi megszállottságba, ahol ilyen komoly bűncselekmények történnek. Ti hogy emlékeztek Exercise Book Ferike esetére? Emlékeztek, mikor és hol találkoztatok vele először? Beszélgessünk a kommentekben, a Discord szerverünkön, vagy akár az élőadásokban a chaten, minden kedden és csütörtökön este. Ha nem akartok lemaradni ezekről és a videókról sem, akkor a Discord szerveren mindig kaptok erről értesítést. Mint mindig, most is sokat segít, hogyha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok, követtek mindenfelé, TikTok, Insta, Threads, mit tudom én. Várlak titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.